tisztelt államtitkár urak, tisztelt ház, tisztelt képviselőtársaim! Ez a mai vitanap, ez jobban hasonlít egyébként egy egészségüggyel is összefüggő konferenciára, mint egy politikai vitanapra. Azon túlmenően, hogy persze hallunk furcsa dolgokat, Harrach Péter parlamenti, kormánypárti frakcióvezető úr kérdéseket tesz föl. Önök a válaszokkal adósak, tisztelt képviselőtársam. És a kommunikációs államtitkár, Dömötör államtitkár pedig azt látszik, hogy kiválóan felkészült a 2006-10-es időszak kormányprogramjából, vitáiból, azoknak a jegyzőkönyveiből. Az a hírem az önök számára, hogy ezt a napot egészen biztosan persze túlélik, hiszen ez a nap is el fog múlni, csak ettől senki nem fog meggyógyulni. Ettől a betegek nem lesznek egészségesebbek, ettől az egészségügy egészen biztosan nem lesz jobb helyzetben. Attól lenne jobb helyzetben, amikről egy éven keresztül vitatkoztunk. És itt most államtitkár úrhoz fordulok. Az ön elődjével, Zombor Gábor államtitkára sok vitánk volt. Én általában költségvetési szempontból közelítem meg ezeket a kérdéseket. Én fél éven keresztül kérdezgettem őt, hogy a beszállítói tartozásokat, amik ugye már a költségvetés megalkotásakor ugye 100 milliárdot is meghaladó nagyságrendre rúgtak, arra önök beállítottak 60 milliárd forintot. Valószínűleg azt hitték, hogy önök hatalmi helyzetből olyan helyzetbe tudják hozni a beszállítókat, hogy ebben a tekintetben elegendő lesz a 60 milliárd, és 60 milliárdot is ki lehet fizetni 110-et, nem sikerült. Önök egy hóvégi kölcsönt adtak volna így is, hiszen szerkezeti átalakítás nem követte volna ezt a kifizetést, de még ezt sem sikerült. Majd többször megkérdeztük, hogy önök mennyivel tartoznak az ápolónőknek a túlmunkáért. Rengeteg írásbeli kérdést kaptak önök, hogy egyáltalán nyilván tartják-e azt, hogy mennyi a túlmunka, mennyi túlmunkát rendelnek el intézményenként az ápolónőknek, és azt milyen rendszerben és hogyan fizetik ki. Miután megkaptuk az önök válaszait, ami hát több meglepetést is okozott, de a legnagyobb meglepetés az volt, hogy önök ezt nem tartják nyilván, akkor én interpelláltam az ön elődjét, Zombor Gábort, aki egy egészen elfogadható választ mondott akkor erre. Azért nem fogadtam el, mert a válaszának egy nagyon picike része foglalkozott az ápolónőkkel, és ő is ugye az elmúlt 8 évezésbe sikerült, hogy belecsúszson, hiszen az volt kiadva, az volt az aznapi kommunikációs parancs, ő is ezt betartotta. Ő akkor azt ígérte, és már én is bánom, hogy nem fogadtam el, mert sokkal nagyobb országos nyilvánosságot kapott volna, ő akkor azt ígérte, hogy tavaly júniusig megkapják ezt a pénzt az ápolónők. Önök mégis ki tudják számolni, és tavaly júniusra ki is fogják ezt önök fizetni. Most egy éve van körülbelül, hogy az interpellációs kérdésemre válaszolt az ön elődje, Zombor államtitkár, és nem sokára megint egy év eltelik. Hát kérdéses, hogy önök kifizették-e azt, amivel tartoznak az ápolónőknek. Ez azért fontos. Ugyan előttem is elmondták, szépen lassan már nem lesz ápoló. Szépen lassan már nem lesz orvos ebben az országban, aki ellátja azokat a betegeket, akik, én úgy gondolom, hogy elegendő pénzt fizetnek azért, hogy elláthassák őket. Önök nem tudták kifizetni az adósságokat, a nővéreket, az orvosokat, azért, mert önöknek ez nem prioritás. Megmondom, mi a prioritás önöknek. Az EMMI az egy hatalmas minisztérium. Ott aztán a birkózó szövetségtől a tudományos akadémiáig mindennel kell tudni foglalkozni, és hát ide tartozik az egészségügy is. Az egyébként a mai magyar közállapotokat kiválóan jellemző, hogy a propagandára van külön minisztérium, az egészségügyre nincs. Arra nem jut. Valamiért az nem eléggé fontos, de mondom még, hogy mi az, ami fontos, és mi az, ami nem. Az előbb hallottuk, hogy mennyire fontos az egyébként, hogy a fogyatékkal élőknek az érdekvédelmi szervezeteit támogassák. Támogatták is. 149,5 millió forinttal 2014-ben és 83,6 millió forinttal idén. A Fradit,
A Honvédot, a BVSC-t, az MTK-t, az UT-t és a Vasast, az öt budapesti klub, ugyanennek a minisztériumnak a költségvetése mindösszesen 5,4 milliárd forinttal támogatta. A sportági fejlesztési programoknak a megvalósításának a feladatait, tehát csak hogy összeszedjék azt, hogy a futballban mit kell még megcsinálni az elkövetkezendő időszakban, ez az MI költségvetésében 12,4 milliárd forinttal szerepel. Szembe mondjuk állítjuk, hogy ugyancsak a költségvetésből a rákbetegek is kapnak 20 millió forintot. Ezek az önök prioritásai, és hogyha még emellé hozzátesszük, hogy először mi is azt hittük, hogy ez egy elírás, hogy az MLS 2015-ben még 1,7 milliárd forintot kapott, 2016-ban meg már 7,1-et. Először mi azt hittük, hogy ez egy elírás, de nem az. Önök a futballra költenek, erre meg nem. És én úgy gondolom, hogy azon legalábbis gondolkozzanak el, ez az önök prioritási listája. Hogyan van az, hogy önök 32 milliárd forintot adnak a mentőszolgálatnak, és 37 milliárdot adnak a Magyar Olimpiai Szövetségnek. A kettő között én úgy gondolom, hogy feladatellátásban nagyon nagy a különbség. Köszönöm a figyelmet!